Ugye a Rádió 88-on keresztül kerültem bele ebbe az egész érzés, ami megváltoztat programba. Igazából nem csak az a feladatom, hogy átváltozzak, hanem az is, hogy mind a Rádió 88-ban, mind pedig különböző fórumokon összefoglaljam és elmeséljem az eseményeket és történéseket. Mindamellett pedig én is nagyon nagy változásokat vettem észre magamon, már valamennyire is ment a hasamból, igaz, még azért bőven van minek lemenni, de hát igazából egy hónap telt el, koplalni nem koplaltam, hanem SP3 és Celsonic, ha jól mondom, Celsonic kezelést kaptam. Az egyik, az egy ilyen ultrahangos zsírégetés, egy nagyon érdekes, kicsit ilyen viszketős, bizsergetős érzés, amikor így ráteszik ezeket az ultrahang tappancsokat a hasamra, és ezzel égetik a zsírt. Ami még furcsa, hogy utána teljesen lepull a hasam, és olyan furcsa lesz. Ha sok folyadékot fogyasztok, akkor pedig megy is le ugye, a zsírrétegből. A másik kezelés, az pedig ilyen elektromos impulzusokkal stimulálják a hasizmot, illetve minden más különböző izomzatot is a testemen. Az elektromos impulzus összehúzódásra készteti az izmokat, olyan, mintha mondjuk felüléseket csinálnék, és ebben az az érdekes, hogy amikor lefekszem az ágyra, ugye fölteszik ezt a készüléket, az összehúzogatja az izmokat 20 percen keresztül, úgy szállok le, mintha megcsináltam volna 200 fölülést. Úgy érzem a hasamba, hogy az izmaim azok úgy feszülnek, van egy kis izomlázam, de mellette meg nem izzadtam le, illetve nincs légszomjam, és ezt a két érzést ugye így egymás mellé nem párosodnak, ezért nagyon-nagyon furcsa, nagyon nehéz földolgozni fejben, hogy tényleg izomlázam van, anélkül, hogy fújtatnék és mindenfajta problémám lenne. Aminek még nagyon örülök, hogy a Melinda levágta a hajam, és egyébként tudni kell, hogy én nagyon-nagyon háklis vagyok a hajamra. Nagyon sok fodrásznál jártam már, hogy ki az, aki meg tudja úgy csinálni, ahogy én szeretném. A Melinda gyakorlatilag perceken belül megtalálta azokat a pontokat, ahol vágni kell, és ahogyan vágni kell, ilyen nagyon érdekesen mindenféle ilyen csavarokat is beletett, így fölfogadta, meg ilyesmi. És pont ez a tépet, én úgy érzem, hogy egyszerre kicsit laza, de mégis olyan elegáns frizura, szóval nekem nagyon-nagyon tetszett. Úgyhogy várom a folytatást, és hát remélem, hogy még jobban megy majd le a hasamból, de hogy menni fog, abban biztos vagyok. Egyelőre ennyi.